Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok, a stúdióban itt van Navracsics Tibor területfejlesztési miniszter, a beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Miniszter úr, örülök, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, köszönöm a meghívást! Milyen uniós pénzről született a közelmúltban megállapodás? Mikor, mennyi, milyen számlára fog érkezni? A helyreállítási alap hitel részének uniós pénzéről. Ez összességében egy körülbelül 1500 milliárd forintnyi összeg lesz majd, az a hitelkeret, amire Magyarország az igényét jelentette be. Ennél nagyobb, vagy ennél többet is igényelhetett volna, de összességében, mivel az ebből finanszírozott beruházásoknak 2026 nyár végéig el kell készülniük és működniük kell, ezért úgy gondoltuk, hogy reálisan a magyar építőipar, általában a magyar ipar kapacitását is figyelembe véve, ennek a kb. 1500 milliárd forintnyi összegnek van reális esélye, hogy hasznosuljon. Augusztus végéig kellett benyújtanunk az ezzel kapcsolatos nemzeti tervet, és ezt a nemzeti tervet ajánlja most elfogadásra a bizottság a tanácsnak, ahol ugye a tagállamok miniszterei ülnek, és amennyiben a tanács elfogadja, akkor egy valamivel kevesebb, mint 1 milliárd eurónyi, tehát mondjuk olyan 380 milliárd forint értékű pénz fog előlegként érkezni Magyarországra. Ennek a pénznek az útjába volt-e állítva korábban bármilyen feltétel? Mérföldkő, szupermérföldkő, feljogosító feltétel, horizontális feljogosító feltétel, vagy ez egy másik kávéház? Annyiban másik kávéház, hogy itt magához a terv elfogadásához van kötve az előleg folyósítása. A terv elfogadása körül voltak viták, hogy kell-e ezzel kapcsolatban is valamilyen előzetes feltételrendszert biztosítani, de ugye ennek volt egy előző felvonása is a tavalyi évben, tehát 2022-ben, amikor ugyanennek a helyreállítási alapnak a nem hitel, hanem a támogatás része, tehát a vissza nem fizetendő részére kellett a nemzeti tervünket benyújtani. Ez kb. 2300 milliárd forint összegű pénz, és mivel ezt tavaly elfogadta, akkor a bizottság még, hát azt nem mondom, hogy aggályok nélkül, de ilyen fogalmazunk, hogy többletfeltételek nélkül, ezért az a döntés született, hogy akkor a hitelrészre is ugyanezek a feltételek vonatkoznak. Ilyen értelemben tehát ez zavartalanabbul hajózott előre, mint a kohéziós pénzek, amelyek jó részt most a horizontális feljogosító feltételek, illetve a jogállamisági feltételességi eljárás fogságában vannak. A hitelre mi a logikája annak, hogy a hitelre feltételt szabnak? Hát az olyan pénz benne van a nevébe, amit aztán vissza kell fizetni. Igen, valóban így van. Ugyanakkor van a jogállamisági feltételességről szóló eljárás jellegét meghatározó jogszabály kifejezetten úgy fogalmaz, hogy az Európai Unió pénzügyi érdekeinek védelme érdekében lehet óvintézkedéseket vagy többletgaranciákat kérni a tagállamtól, adott esetben kiterjeszthető lett volna erre is, tehát a hitelrészre is, de akár a támogatás részre is, de egyelőre ezt még talán sikerült elkerülnünk, meglátjuk, hogy a jövőben ez hogyan alakul. A hitelt mire lehet költeni? Ez mennyire pántlikázott pénz? A hitelt egy nemzeti terv alapján kell elkölteni. Tehát ugyanúgy, mint a támogatási rész, a hitelrész is nemzeti terv alapján hasznosul. Ezt azzal, hogy a nemzeti tervet elfogadja, vagy elfogadásra ajánlja a bizottság és elfogadja a tanács, ezzel tulajdonképpen hozzájárul, hogy ezekre a projektekre lehet költeni. A hitel esetében ezek túlnyomó részt energetikai projekteket jelentenek. Ennek a legszélesebb értelmében, tehát a lakossági megújuló energia támogatástól kezdve a nagy energetikai hálózatok fejlesztéséig minden beleértendő. A szakmai tartalmat az Energiaügyi Minisztérium dolgozta ki, a mi feladatunk ebben magának a tárgyalásnak a lebonyolítása volt, tehát mi itt igazán csak, mint az Európai Uniós forrásokért felelős miniszter, igazából csak a hírvivők és a tárgyalófél voltunk. Maga a szakmai tartalom az jó részt az Energiaügyi Minisztérium szakembereinek köszönhető. Tehát ha
pontosan tudni akarjuk, hogy mire fog menni a pénz, akkor a Lantos Csaba minisztériuma által az Uniónak elküldött energetikai programot, módosított energetikai programot kell fellapozni, amit szeptember közepén küldtek el, és akkor az mondja meg, hogy mit, mire, mikor kell költeni? Augusztus 31-én, igen, illetve majd, hogyha egészen pontosan akarja valaki tudni, akkor pedig a most már majd egymás után megjelenő pályázati felhívásokból fog értesülni. De mondom, ez az élet minden területén, tehát a energiatakarékosságtól kezdve megújuló energiákon keresztül, a nagy energetikai hálózatok bővítéséig, felújításáig minden területen találunk majd pályázati felhívást. Megdöbbentő dolgok vannak abban a tervben. 2050-ig a magyarországi épületállomány 90%-át közel nulla energiafelhasználásúvá kell hozni. Hát az Európai Unió vállalásai ezek. A Fit for 55 az olyan kötelezettségeket ró a tagállamokra, amelyekkel kapcsolatban egyébként van egy növekvő szkepszis, hogy tényleg egyrészt, hogy meg tudja tenni az Európai Unió ezt, másrészt pedig, hogy ez milyen mértékben köt le olyan forrásokat és energiát, ami egyébként alapvetően a versenyképességre kellene, hogy forduljon, hiszen látjuk Ázsia és Észak-Amerika versenyképességi kihívását, de jelen pillanatban ezek még élő célkitűzések. 2,6 millió ingatlanba kell beavatkozni Magyarországon. Igen, hát ez lakossági pályázati kiírásokkal ez megoldható. A tanács döntését bárki befolyásolhatja. Állam és kormányfők vannak, az nem a bizottság és nem a parlament. Itt miniszterek vannak, ez a szaktanács lesz, tehát ez az energia ügyi formáció, de természetesen beavatkozhatnak. Hát látjuk az Európai Parlament elmúlt másfél éves, 2 éves tevékenységében, hogy milyen nyomásgyakorlást próbálnak alkalmazni, akár a bizottsággal, akár a tanácssal szemben. Ugye elfogadnak határozatokat, amely gyakorlatilag megtiltják a bizottságnak, hogy uniós forrásokhoz juttassák Magyarországot, és ez lobbik részéről is, de ez sokféleképpen érvényesül. Ugyanolyan politikai döntéshozatali folyamatról van szó, mint egy tagállamon belüli döntéshozatal. De ez, ha jól értem, a Magyarországnak járó pénznek egy nagyon kicsi része. A nagy részre az hol tart most? Kisebb része. Összességében ugye közel 4000 milliárd forintról van szó, ami összehasonlítható például a mezőgazdasági és vidékfejlesztési támogatások 7 éves összegével, ami azt mutatja, hogy azért ez egy elég jó kis pénz, de a nagy pénz valóban a 10 000 milliárdos, vagy közel 10 000 milliárd forintos 7 éves költségvetési időszakra járó kohéziós pénzek, ahol ugye a helyzet az, hogy 3 operatív program esetében mind a mai napig él a tanácsnak az a döntése, hogy 55%-os felfüggesztést alkalmaz. Ez a 3 operatív program, ez a területi és településfejlesztési operatív program, az Top Plus, egészen pontosan, az ICOP, tehát az infrastruktúra és közlekedés fejlesztési operatív program plusz, illetve a KEHOP, a környezetvédelmi és energetikai operatív program plusz. A többi esetében elvileg 100% áll rendelkezésre, ennél a 3-nál értelemszerűen akkor 45%. Itt, ami jelen pillanatban bénítja a pénzek felhasználását, az úgynevezett horizontális feljogosító feltételek, amelyek 2 alapvetően egy nagy csomópont köré csoportosulnak, és itt találkoznak a jogállamisági feltételességi eljárással is, ez pedig az igazságszolgáltatás függetlensége körüli kérdések. Abban bízunk, hogy ugye itt a legutóbbi fejlemény az volt, hogy május elején elfogadta a Magyarországgyűlés azt a törvénycsomagot, ami a tárgyalások alapján azt az ígéretet hordozta magában, hogy kezeli az összes problémát. Ezt követően a bizottságtól, a törvény elfogadását követően a bizottságtól egészen máig kapunk csökkenő számban ugyan, de mégiscsak kapunk értelmező kérdéseket. Most legutóbb már csak 2 kaptunk. Ezeket igyekszünk határidőn belül megválaszolni, és abban bízunk, hogy az év vége előtt születik egy olyan döntés az Európai Bizottságtól, hogy eleget tettünk a tárgyalásokon megállapodott pontoknak, és ebből adódóan a jövőben a horizontális feljogosító feltételeknek is megfelelünk, vagyis hozzáférhetünk a pénzekhez. Hogy a jogállamisági feltételességi eljárás
esetleg megszüntetnék, ennyire optimista nem vagyok, de talán ott is sikerül egy olyan előrelépést elérni, aminek következtében végre hozzáférünk ehhez a bizonyos 10 000 milliárd forintos kohéziós pénzhez. Nem tartják elég világosnak a magyar normaszöveget, amit megkaptak? Tulajdonképpen már nem a normaszövegről van szó. Tehát a legutóbbi 2 úgynevezett pontosító kérdés olyan szinten mikromanagement, ha szabad ezt a szót használnom, ami már a bírósági szervezetrendszeren belüli automatikus ügyelosztási szoftver működéséről és auditálási lehetőségeiről szól, aminek tulajdonképpen már nincsen köze a szószoros értelmében vett norma szöveghez. Én nekem az érzésem, hogy az Európai Bizottság egy kicsit próbálja az időt tolni, vagy a határidőket tolni maga előtt, kipuhatolni, hogy a politikai környezet lehetővé teszi-e végül Magyarország feloldozását, vagy pedig továbbra is Magyarországot a sarokban kell tartani. De a politikai szándék az, hogy nem hiszik el, hogy úgy fogjuk csinálni a gyakorlatban az automatikus ügyelosztást, ahogyan azt a normában megígértük, ezért akarják látni, hogy a szoftver hogy fogja kiosztani? A kérdésekből ez szűrődik ki. Hogy ők valójában mit gondolnak, azt nem tudom megmondani. Én úgy gondolom, hogyha ilyen mélységig mennek bele a tagállamok igazságszolgáltatási rendszereinek a működésébe, anélkül, hogy rosszat feltételeznék bármilyen tagállamról is, az egész egyszerűen megbénítaná az Európai Unió működését. Hogy mi a mögöttes feltételezés, azt én is csak feltételezni tudom. Én úgy gondolom, hogy az Európai Bizottság alapvetően tart attól, hogyha elfogynak a vitapontok, és aláír egy megállapodást Magyarországgal, vagy feljogosítja Magyarországot az Európai Uniós forrásokhoz való hozzáféréstől, akkor az Európai Parlamenttől olyan retorziók érik, amelyek vagy az intézményt, az Európai Bizottságot, mint intézményt, vagy pedig az biztosok személyes politikai karrierjét hátrányosan befolyásolják. De Európai Parlamentnek milyen lehetősége van? Bizonytalansági indítvány. Választás előtt, európai választás 1999-ben márciusban kellett lemondani a Jacques Santer által vezetett Európai Bizottságnak, akkor még a Lisszaboni szerződés előtt voltunk, tehát némileg más pénzügyi botrány volt jogi környezet. Hát volt egy pénzügyi botrány, igen, Edith Cressonnak köszönhetően, ugye francia biztos asszonynak és Franciaország első női miniszterelnökének köszönhetően, de mégis az volt a helyzet, hogy nem sokkal a választások előtt le kellett mondani a Santer által vezetett bizottságnak, mert az Európai Parlament ugyan végül nem ment végig a bizalmatlansági indítvány, mert előbb lemondott a bizottság, de megindult a hivatalos eljárás. Ez most fél évvel az európai parlamenti választások előtt még simán elképzelhető. A másik ügy az a magyar bíróságok Európai Bírósághoz való fordulásának szabadsága? Ebben van még valamilyen kérdés? Hát ebben is egy pontosító kérdés volt tulajdonképpen. Megválaszoltuk? Fogalmi elhatárolás. Megválaszoltuk, elküldtük, várjuk a választ. Milyen a klíma az Európai Parlamentben? Ebből a klímából az szűrődik le, hogy még a választás előtt meg lehet a megállapodás, vagy inkább a választás után lehet a megállapodás, vagy mindenki védeni próbálja a hátsóját. Ha az Európai Parlamenten múlik, akkor a jelenlegi összetételű Európai Parlament nem fogja támogatni azt, hogy Magyarországgal megállapodás legyen. Szerencsére formálisan nincsen beleszólása. Az Európai Parlament a politikai véleményklímát befolyásoló intézményként létezik. Az Európai Bizottság és a Tanács az a 2 intézmény, amin múlik az, hogy nekünk lesz-e hozzáférésünk az Európai Uniós pénzek további részéhez. Az Európai Parlament ebben nem tud beleszólni, de a mai összetételű Európai Parlamentnek az egyik identitásképző pontja az, hogy Magyarország, a magyar kormány ellen vannak, hogy egészen pontosan fogalmazzunk, vagyis az Európai Parlamentben a többsége a pártoknak és a frakcióknak amellett áll ki, hogy a bizottság nem adhat egyetlen fillért sem a magyar kormánynak, jelen esetben nekem, a tárgyalópartnernek, illetve amennyiben ez megtörténik, akkor ennek politikai szankciók a parlament részéről egy politikai büntetés lesz az ára a bizottság felé. De eddig 2 voltunk célkeresztben, a lengyelek meg a magyarok. A lengyelek már nincsenek? Állítólag nincsenek, nem tudom. Ugye Lengyelországban most még egy interregnum van, Mateusz Morawiecki éppen
tegnap kapott talán kormányalakítási megbízást, ami valószínűleg sikertelen lesz. Donald Tusk csak utána jön föl a pályára. Az egy nagy kérdés. Én szerintem az karácsonynál előbb a határidőkből adódóan nem nagyon tud megfordulni, és Brüsszelben azért december 15-e után fokozatosan kapcsolják le a lámpákat. Ha nem jön meg a pénz csak a következő Európai Bizottság és Európai Parlament idején, akkor van-e olyan, amit nem tudunk megcsinálni, mert elmegy az idő? Vagy mindegy, hogy mikor jön a pénz, az a lényeg, hogy legyen? Nem, nekünk mi abszolút be vagyunk biztosítva, nincs most már olyan veszély, hogy elveszítünk forrást. Időarányosan csökkenhet az esélye, tehát ha helyreállítási alapból a jövőben nem akarnának kifizetni, elküldjük a számlát, de visszatartják a pénzeket, akkor ez szélsőséges esetben okozhat késlekedést, és ugye a kohéziós pénzeknél ott sokkal tágabb a határidő, hiszen ott 2027. december 31 plusz ugye a 3 év, N+3-nak következtében. Ugye most számolunk el a 2014-20-as pénzügyi időszakkal, december 31-ig, 2023. december 31-ig, ebből adódóan a 21-27-es pénzügyi időszak elszámolása is túlnyúlik a 7 éven, tehát egy sokkal tágabb határidő van. A helyreállítási alapnak van az a viszonylag merev határideje, hogy 26 nyár végéig el kell készülni a beruházásoknak, és működniük is kell a beruházásoknak, tehát igazán itt tudnak minket, de nem csak minket, az a helyzet, rajtunk kívül még 7 tagállam van, aki a helyreállítási alapból egyelőre egyetlen fillért sem kapott, és ilyen értelemben azzal a veszéllyel kell, hogy szembenézzen, hogy nem fogja tudni megvalósítani a beruházásait 26 nyár végéig. A kormányok ilyenkor saját pénzt ebbe beletehetnek? Persze, előfinanszírozzák. Mint ahogyan mi is, egyébként a kohéziós pénzek esetében 2 olyan operatív programunk van, ahol már voltak pályázati kiírások, sőt nyertesek is vannak, és megvalósulóban lévő projektek is vannak. Az egyik a TOP Plus, tehát a területi és településfejlesztési operatív program, a másik pedig a GINOP Plus, a gazdasági és innovációs operatív program. Ez inkább a vállalkozókat érinti, az előbbi pedig inkább az önkormányzatokat. Mekkora összefoglalva annak a veszélye, hogy Magyarországon végül forrásvesztés lesz bármilyen határidőből való kicsúszás miatt? Nem meg akarom kerülni a választ, de forrásvesztés minimális szinten mindig van. Ugye nincs olyan 100%-os forrásfelhasználás. A forrásokat legjobban hasznosító országok közé tartozik Magyarország. Most a 14-20-as időszaknak körülbelül a 95%-ával számoltunk már el. Még december 31-ig még van idő, hogy elszámoljunk újabb projektekkel, de valószínű ez nem lesz 100%, tehát 98%, az ennyi mindig benne szokott lenni. Ilyen értelemben én úgy gondolom, hogy ezt fogjuk tudni hozni ebben a 7 éves pénzügyi időszakban is. Úgy pontosabb a kérdés, hogy lehet-e arra játszani Magyarország bírálóinak, hogy ez a forrásvesztés ez minél nagyobb legyen? Nem tudom, hogy ez szerepel-e az ő képükben, vagy egyszerűen csak be akarnak tartani. Hát ez ugyanaz nem, hogyha valaki de nem tudom, hogy ezt kiszámolják-e. Ugyanis ha kiszámolnák, akkor rájönnének arra, hogy végső soron nem Magyarországnak és nem a magyar kormánynak okoznak ezzel kárt, hanem az Európai Uniónak. Egyrészt a magyar források kiválóan hasznosulnak. Minden statisztika azt mutatja, hogy a legjobban felhasználó országok között vagyunk. Másrészt azt is tudjuk, hogy az Európai Uniós forrásokból a nyugat-európai cégek, a Magyarországon dolgozó nemzetközi cégek nagyon jól hasznosulnak. Tehát ők hazaviszik a pénzt. Ami itt fejlesztik, azt hazaviszik. Van, amit hazavisznek, van, amit befektetnek, de itt csinálnak üzletet belőle, és a források egy része hozzájuk megy. Harmadrészt a közép-európai gazdaságok az Európai Unió legversenyképesebb gazdaságai. Ha ezek nem kapnak pénzt, a lengyel és a magyar növekedés az utóbbi években a legmagasabbak között volt. Ha ezek nem kapnak uniós pénzt, le fognak lassulni ezek a gazdaságok. Ez azt jelenti, hogy az Európai Unió összgazdaságának mozdonyai fognak lelassulni, tehát maga az egész Európai Uniós növekvés és versenyképességi növekedés fog lassulni, vagyis az európai parlamenti képviselő, legyen szó akár magyarról, akár bármelyik más ország európai parlamenti képviselőről, aki most azért szónokol, hogy Magyarország többek között, vagy Lengyelország ne kapjon Európai Uniós forrást, valójában az Európai Unió általános érdekét károsítja.
más ügyekkel, például Ukrajna ügyével össze van-e kötve a magyar ügy, a magyar pénzek Én ügye? nem találkoztam. Ja, újságírók összekötik, és az is tény, hogy az Európai Unió döntéshozatalában az úgynevezett package deals, tehát a csomag ügyletek viszonylag bevett kategória, de ez jelen pillanatban nincs. Az én tárgyalásaim során ez sose kerül szóba. Tehát nem mondták azt, hogyha Magyarország másképp viselkedik Ukrajna ügyében, akkor olajozottabb lesz a magyar pénzek útja? Nem. Ami nem zárja ki azt, hogy év végén adott esetben lehet ilyen, de nem tartom valószínűnek. Erasmus Plus és a Horizont programok ügye, az most hogy áll? Hát ez a legfájdalmasabb történet, mert tavaly januárban, amikor az egész kirobbant, akkor a követelés vagy a kérés az volt, hogy aktív politikus ne vegyen részt a kuratóriumokban, mert ez okozza az átláthatósági problémát a bizottság szerint. Ugye ezt rögtön január végén talán, vagy február elején le is mondott az összes miniszter, államtitkár, kormánybiztosok kuratóriumból. Hozzáteszem, így is voltak olyan egyetemek, ahol a kuratóriumokban nem is volt ilyen, tehát a Sotén, a Corvinuson például nem volt sohasem politikus a kuratóriumban, de mindenki, aki még benne volt a kuratóriumban, én is a Pannon Egyetem kuratóriumának éléről lemondtunk, és mentem ki Brüsszelbe, hogy akkor ez így rendben van, rendezzük a dolgokat, és onnantól kezdve kezdtünk el belebonyolódni egy olyan szövevényes tárgyalás sorozatba, aminek a mostani eredménye éppen az, hogy 4 hete küldtünk el egy levelet, amire még nem kaptunk hivatalos választ az Európai Bizottság részéről. Most Hankó Balázs felsőoktatásért felelős és innovációért felelős államtitkár indítványára kértünk türelmi időt az Európai Bizottságtól a tárgyalások folytatására, az Erasmus finanszírozása tekintetében, és nem igazán tudjuk, hogy most mi a bizottság álláspontja ebben a kérdésben. Informálisan sem mondják például azt, hogy fideszes kötődésű ember ne legyen az egyetemek környékén. Mit jelent a fideszes kötődésű ember? Tehát CDU-s kötődésű ember ne legyen a német egyetemek környékén. Az mit jelent? De mondanak ilyesmit? Vagy ezt csak mi képzeljük bele? Nem mondtak ilyet, hogy fideszes kötődésű ember. Ők is tisztában vannak szerintem azzal a tárgyalások során, hogy ez a kérdés következne, hogy mit jelent a fideszes kötődésű ember. De lehet, hogy ez a politikai szándék, de azért ha megnézzük az alapítványi egyetemeket, akkor a kezdet-kezdetén ugye, ha én jól emlékszem, volt egy darab politikai botrány a Színművészeti Főiskola kapcsán, vagy Színművészeti Egyetem kapcsán, amit így utólag visszagöngyölítve az eseményt, ott inkább személyek egymásnak feszülése volt, mint nagy politikai koncepciók csatája, és most tudunk egy ilyen botrányos ügyről, ami a Corvinuson történik, amit, ha én jól értem, nem vagyok különösebben beavatva, csak az újságokat olvasom, ez valaki üzletembernek, a gyerekének a vizsgabéli hányattatásairól szól. De ebben nem látunk politikai szálat. Egyelőre nem keverte bele senki. Sehol nincs, tehát, és működnek ezek az alapítványi egyetemek 2 éve, 2,5 éve, 3 éve, nem tudom. Nincsen benne semmilyen politikai balhé, ráadásul jól teljesítenek ezek az egyetemek. Ha megnézi valaki a rangsorokat, azt látják, hogy előrelépnek a magyar egyetemek. A nemzetközi kutatásban jobb anyagi körülmények között működnek az alapítványi egyetemek, mint a nem alapítványiak. Tehát én nem értem a bizottság részéről a problémát, illetve azért sem értem, mert most már nem is fogalmaznak meg tulajdonképpen semmilyen konkrét lépést. A legutóbbi kérésük, nem is tudom már, az valójában a 4 év vagy 6 év legyen a kuratóriumi tagság, amit én ezt már tényleg egy harmadrangú kérdésnek tartok. Hogyha nem jön az előrelépés Erasmus meg Horizont ügyben, akkor Magyarország mit tud csinálni? Ezek európai programok. Saját hatáskörben nem lehet Európát csinálni a kutatásokban például. Igen, hát ez a legnagyobb probléma, mert a tárgyalások meg az álláspontok tisztázatlansága az egy sokadrangú kérdés. Az igazi problémát az jelenti, hogy miközben az Európai Bizottság minden egyes alkalommal elmondja, hogy a részéről ez nem azt célozza, hogy a magyar egyetemek kiszoruljanak a nemzetközi nyilvánosságból, vagy a nemzetközi kutatási projektekből, és ők különböző körlevelekkel fel is hívják a figyelmét más országok egyetemeinek, hogy a magyar egyetemekkel ugyanúgy folytathatják az együttműködést. A helyzet mégis az, ha nem is naponta, de mondjuk hetente, havonta kapunk értesítést arról, hogy különböző kutatási programokból a magyar egyetemeket arra hivatkozással hagyják ki, hogy itt az Európai Uniós szankciós rendszere alatt állnak.
Ezeket még szorgalmasan elküldjük a bizottságnak, jelezve, hogy a dolgok nem egészen úgy alakulnak, ahogyan ők azt szándékoztak. De továbbra nehezíti a dolgokat az, hogy egyértelmű határidőnk sincs jelen pillanatban. Ugye annak idején Johannes Hahn nyáron azt mondta, hogy ha szeptember 1-ig nincsen megállapodás az Erasmusban, akkor a magyar egyetemisták nem mehetnek már Erasmus ösztöndíjra. Később egy november 23-i ösztöndíj, egy november 23-i határidő volt, ami az ösztöndíjak meghosszabbításának a határidejét jelentette, vagy szándékoltak jelenteni, és nem tudjuk jelen pillanatban, hogy mi az a határidő, ami tényleg meghiúsítaná az együttműködést. Én éppen ezért abban reménykedem, hogy tudjuk még folytatni ezeket a tárgyalásokat, és végre le tudjuk ütni a megoldást, és ez azt is jelenti, hogy zavartalan lesz a finanszírozása szeptembertől, jövő év szeptemberétől az Erasmusnak. Ezzel párhuzamosan Hankó Balázs államtitkár úr bejelentette azt, hogy a magyar kormány alapvetően bilaterális alapon indít egy olyan új ösztöndíj és diákmobilitás programot, amely szándékai szerint szélesebb az Erasmusnál. Az Erasmus mégiscsak az Európai Unió egyetemeihez kötött, illetve néhány más EU-n kívüli tagállam egyetemeihez. Ez pedig egy globális vagy világ szintű mobilitási program lenne. A szándékaink szerint a kettő nem egymás ellen létezne, hanem egymás kiegészítve, de hát végső soron ez akár az Erasmus helyett is létezhetne. Az európai döntéshozatalban nincs határidő? Mint a magyar közigazgatásban, hogy 30 nap egyszer meghosszabbítható, és még kárt is lehet okozni államigazgatási eljárásban. Na, olyan nincs. Egyébként vannak határidők, de az Európai Unió döntéshozatala eleve sokkal hosszabb léptékű, vagy lassabb folyású, tekintettel arra, hogy itt azért az uniós intézmények közötti hatáskör megosztás is egy sokkal lassabb haladást tesz lehetővé, és hát 27 tagállammal kell azért mégis a koordinációt megvalósítani. Általában ez úgy szokott lenni, mindig azt szoktuk mondani, hogy amit az én elődöm célul kitűz, azt hajtom én végre, és amit én célul kitűzök, azt az én utódom hajtja végre. Tehát ez jelenti nagyjából azt, hogy milyen hosszú időtávokkal dolgoznak az Európai Unió döntéshozatali mechanizmusán belül, de egy ilyen tárgyalássorozatnál is ez azt is jelenti egyébként, hogyha politikai akarat van, akkor szerintem az utolsó pillanatban is meg lehet állapodni, és meg lehet valósítani azt, hogy zökkenőmentes legyen az együttműködés a továbbiakban is. Ebben az ügyben, Erasmus és Horizont ügyben hol nincsen politikai akarat? Ugyanott, ahol a magyar helyreállítási pénzek ügyében nincs politikai akarat? Ezt egy csomagba teszik? A bizottságnál most nincs politikai akarat a megállapodásra. Én azt láttam az eddigi tárgyalások folyamán. És ugyanakkor lesz, mint amikor az összes magyar ügyben? Tehát minket úgy kezelnek, hogy ha megállapodunk, akkor mindenről megállapodunk? Ezt el is mondták nekem. Ez körülbelül nyár elején volt egy váltás, május-június környékén, addig azon munkamódszer mentén haladtunk tavaly, amit én javasoltam, hogy kezdjük az egyszerűbb dolgokkal, és onnan haladjunk a bonyolultabb dolgok felé. Ez egy fokozatos haladást tett lehetővé, és ennek eredményeként tavaly december végére meg is állapodtunk minden kérdésről. Az idei évben valamikor tavasszal vagy nyáron a bizottság azzal állt elő, hogy egy új elv van a tárgyalásoknál, miszerint semmi sincs megoldva, amíg minden nincsen megoldva, aminek egy természetes következménye, hogy a legegyszerűbb dolgok is túlszává válnak a legbonyolultabb dolgoknak. Magyarán tulajdonképpen minden a jogállamisági feltételességi eljárás megoldásától függ, így az Erasmus Horizont Európa kérdés is, meggyőződésem szerint, csak éppen tárgyalási sorozatonként más-más kifogást találnak ki ahhoz, hogy addig görgessék az ügyet maguk előtt, amíg a legbonyolultabb kérdésben nincsen megállapodás. Én ezért bízom abban, hogy az igazságszolgáltatás függetlenségével kapcsolatos tárgyalások megállapodáshoz vezetnek, mert meggyőződésem szerint ezek szabadítják aztán fel az utat az Erasmushoz is, a horizontális feljogosító feltételekhez is, és minden más problémához. Történt valami januárban, ami miatt elővették a mindent, vagy semmi elvet? Vagy nem tudom. Vagy csak annyi történt, hogy látták, hogy túl gyorsan halad, hogyha részletmegállapodásokban kötnek, és akkor előbb-utóbb végére fognak érni? Elképzelhető, hogy ez én alapvetően a környezetben, ugye a magyar kormány részéről nem történt semmi,
ilyen állítással nem is találkoztunk, hogy mi tettünk valamit, ami miatt hűl a politikai légkör, vagy a tárgyalások légköre. Én úgy gondolom, hogy alapvetően az Európai Parlament nyomásgyakorlásának köszönhető ez. Lassítani akarják. Igen. De csak a magyar ügyet, ha jól értem. Hát meg eddig a lengyelt, aztán meglátjuk, hogy a lengyelbe tudnak-e gyorsulni, vagy pedig. Ugye Lengyelország is hasonló cipőben jár, mint mi, de mint említettem, a helyreállítási alap tekintetében vannak még más országok, akik szintén nem politikai okokból, de még nem fértek hozzá a forrásokhoz. Ha mondjuk a lengyel igazságszolgáltatás ügyében megállapodás van, akkor Magyarország érvelhet azzal, hogy hát a problémák lényege ugyanaz. Azért arra kíváncsi leszek, hogy a lengyel igazságszolgáltatás ügyében hogy lesz megállapodás, mert ugye, ha jól emlékszem, ott a legutolsó állapot az, hogy a lengyel parlament elfogadta azt az igazságszolgáltatási csomagot, ami megfelelt a bizottság igényeinek, mire a köztársasági elnök elküldte ahhoz az alkotmánybírósághoz, amelynek az összetétele vitatott mindkét fél által, ezért határozatképtelen, tehát nem is tudja napirendre tűzni. De most innen nehéz visszajönni. Ez nekem egy zsákutcának tűnik, de lehet, hogy megoldják egy huszárvágással a kérdést, de ha ez sikerül, akkor természetesen tudunk arra hivatkozni, hogy Magyarországnak hasonló jellegű, sőt, volumenében kisebb, sokkal kisebb problémái voltak, mint Lengyelországnak, hiszen Lengyelország ellen a bizottság indította el a 7-es cikk szerinti eljárást, azaz maga a bizottság gondolta azt, hogy a Lengyelországnak rendszer szintű problémái vannak a jogállamisággal és a demokráciával. Magyarországgal szemben a bizottság nem volt hajlandó elindítani a 7-es cikk szerinti eljárást, mert nem az volt a véleménye, hogy rendszer szintű problémák lennek. Ezt maga Franz Timmermans mondta el az Európai Parlament vitája során, és ezért az Európai Parlament ugye milyen jelentés, egy pillanat is eszembe jut. Volt egy Sargentini jelentése alapján. De ez régi. Hát még akkor indult el. Tehát, hogy mondjam, ha a két ország problémáinak a genézisét nézzük, akkor a lengyel egy sokkal súlyosabb politikai helyzet alapján nem jut hozzá a forrásokhoz, mint Magyarország. De ha Donald Tusk kormányt alakít? Na de szabad ilyet csinálni, hogy tagállamok között politikai ízlések miatt különbséget teszünk? A parlamentnek, az Európai Parlamentnek szabad, Az Európai Parlamentnek szabad, az Európai Parlamentnek ebben a szempontban nincsen döntéshozatali jogköre. A bizottságnak viszont nem szabad. Január 1-től közigazgatási és területfejlesztési minisztérium jön létre. Honnan verbuválódik? Miniszterelnökségből? Két nagy terület kerül hozzánk, tulajdonképpen mind a kettő a közigazgatás két nagy területe, tehát a miniszterelnökségről a területi államigazgatás, ami a kormányhivatalokat, járási hivatalokat, kormányablakokat jelenti, ugye ez az állam alárendelt igazgatási intézményrendszer, és az önkormányzati igazgatás, azaz a belügyminisztériumból pedig az önkormányzatok. Ez mekkora változás ahhoz képest, mint amit 2010 és 2014 között Navracsics Tibor, akkori miniszter csinált ugyanezen a poszton, csak még igazságügyi miniszter is volt mellé. Igen, egyrészt ez egy változás, most az igazságügy nem ide tartozik, viszont a területfejlesztés és az Európai Uniós források ide tartoznak. A másik változás, hogy akkor vertikálisan volt elválasztott, tehát a közigazgatás teljes egészében a központi közigazgatás is, és a területi államigazgatás is ide tartozott. Most viszont, ha úgy tetszik, horizontálisan van elvágva, tehát hozzám nem tartozik a központi közigazgatás, a minisztériumok közötti koordináció, és a többi, az nem hozzám tartozik, hanem továbbra is Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszterhez. Hozzám viszont a területi, tehát a vármegyei és a járási szint tartozik, és az önkormányzatok a belügyminisztériumtól, ami 10 és 14 között nem tartozott hozzám. Az önkormányzatok idevonzásának mi a logikája? Egyrészt, hogy közigazgatás, másrészt pedig, hogy mindezt a területfejlesztéssel összeillesztve, és az Európai Uniós forrásokkal összeillesztve tulajdonképpen egy intézményi szempontból nagyon koncentrált területfejlesztés politikát lehet megvalósítani, hiszen minden szereplő egy politikai irányítás alá tartozik, aki a területi politika szempontjából jelentős. Az önkormányzatok is, az önkormányzatok teljes vertikuma, tehát a falusi önkormányzatoktól a vármegyei önkormányzatokig és a megyei jogú városokig is, másrészt pedig az államigazgatási szint, a járási hivataloktól kezdve a vármegyei szintű kormányhivatalokig. Ha területfejlesztés ide tartozik, akkor a területfejlesztésre szolgáló Európai Uniós pénzek is ide tartoznak? Minden Európai Uniós pénz ide
tartozik. Mezőgazdaság ugyanúgy, ahogy most is. Ja, nem, igen, igaza van, bocsánat, nem, látja, már túlzott ambícióim voltak. Tehát az Európai Uniós források ugyanúgy, ahogy most ide tartoznak hozzám, ugyanúgy fognak a jövőben is tartozni. Ez 2 operatív program kivételével jelenti az összeset. Az egyik a DIMOP, tehát a Digitális Megújulás Operatív Program, a másik pedig az Agráris Vidékfejlesztési Források. A felhasználók, az ügyfelek bármilyen változást fognak-e érzékelni? 2010 és 2014 között azt szoktuk meg, hogy kialakultak a kormányablakok, és egyablakos ügyintézés, mindent nagyjából egy helyen lehetett intézni, még vészhelyzetben is. Hát én nagyon örülök, hogy ez az alapélmény, mert ez azt mutatja, hogy alapvetően sikeres vállalkozás volt. Itt azért lesz most egy nagyon nagy változás, ami már elindult, ez a digitális állampolgársági program, amely érinti a közigazgatás működését annyiban, hogy Rogán miniszter úrék elhatározása szerint egyre több ügycsoport lesz, amely mobiltelefonról intézhető lesz online, tehát egy kicsit digitális kormányablakokká fognak átalakulni ezen ügycsoportok, miközben megmaradnak a fizikailag is a kormányablakok is, hogyha valaki személyesen akar ügyet intézni, akkor ezt megtegye. De nyilván nem kell annyi. Nyilván nem kell. Ja, hát azt meglátjuk, igen, hogy ez hogyan alakul a kormányablak rendszer a jövőben. Ez mindenképpen befolyásolja a közigazgatás működését, még pontosan nem tudjuk, hogy mennyire alakítja át a fogyasztói szokásokat. A másik pedig, ami nagyon fontos célom, hogy bár rövid idő áll rendelkezésre a 26-os választásokig, de legalább elindítani olyan változásokat, amelyek az egy területi szinten működő, vagy egy térségben működő különböző szereplők közötti együttműködést katalizálja, fogalmazunk így. Magyarán a vármegyei önkormányzat, megyei jogú város, vármegyei kormányhivatal működjenek együtt területfejlesztési programokban, Európai Uniós pénzek felhasználásában, az önkormányzatok, az államigazgatási intézmények az eddigieknél nagyobb fokú együttműködést tanúsítsanak. Ma egy kicsit megszokott dolog az, hogy adott esetben egymással rivalizálhatnak is, másrészt pedig külön kezeljük ezeket a térségi fejlesztések szempontjából, és egyébként azt mondhatjuk, hogy az állampolgárok hétköznapi élete szempontjából is teljesen egy halmazt alkotó intézményeket. Én szeretném, hogyha kialakulna egy nagyon jó térségi együttműködés. Ennek a próba járata, ha úgy tetszik, az Európa Kulturális Fővárosa évad volt, hiszen 2023-ban 116 önkormányzat működött együtt Veszprém vezetésével a Balaton környékén és a Bakony déli lejtőin, ami egy több mint 200 000-es térséget jelent, és ez a 116 önkormányzat, ez mindenfajta probléma nélkül zökkenőmentesen tudott közös célokat megvalósítani. Afelé szeretném terelni a területi politika vonalait, hogy ez párthovatartozásra való tekintet nélkül egész Magyarországon lehetőség szerint érvényes legyen. Ki fogja megmondani egy ilyen együttműködésben, a nagyobb integrációban, hogy mi a jó közös cél? A vármegyéhez kell fölmenni? Hát kettős lesz. A területfejlesztésben alapvetően az új területfejlesztési törvény is ezt célozza, hogy egy kettős irányú tervezés legyen. Egyrészt alulról fölfelé jönnének a regionális, térségi elképzelések, észrevételek, ezt a különböző kommunikációs csatornák kiépítésével tennénk lehetővé. Ez nagyjából eddig is működött, hiszen akár a Modern Városok programot nézzük, akár a Magyar Falu programot, akár a TOP programokat az előző pénzügyi időszakban, elég jól megjelent az, hogy a települések, a vármegyék meg tudják fogalmazni azokat az elképzeléseket, amik ő szerintük a jövőben őket boldogabbá tennék. Ehhez passzolna most az, hogy országos szintről is mi készítenénk olyan komplex fejlesztési terveket, amelyek egy-egy térség, kisebb-nagyobb térség számára ágazatközi megoldásokat, multidisciplináris megoldásokat próbálnának érvényesíteni az adott térségben. Hogy egy példát mondjak, amin most dolgozunk próbaképpen, ez a Dél-Dunántúli komplexfejlesztési terv. Az 3 vármegyétől el fel, Somogy, Baranya, Tolna. A 3 vármegye mindegyike, leszámítva a Balaton déli partjának keskeny sávját, nagyon rossz mutatókat mutat 1990 óta gyakorlatilag. Előregedő társadalmakról van szó, magas a munkanélküliség, képzettségi problémák is vannak, és a többi. Szeretnénk megállítani és visszafordítani ezeket a folyamatokat. A másik oldalon, a Duna másik oldalán, délalföldi részen nem ennyire,
nem ennyire látványos a romlás, de szintén a Szeged, Békéscsaba, Hódmezővásárhely térsége segítségre méltó, és segíteni is szeretnénk már a közeljövőben is. Szegednek van most egy óriási kitörési pontja az ELI, meg a Szegedi Egyetem maga. Abban bízunk, hogy további befektetők mennek oda, most ösztönözzük őket, és szeretnénk a Délalföldre is egy olyan komplex fejlesztési tervet kidolgozni, amely lehetőség szerint összehangolja a különböző ágazatoknak a fejlesztési logikáját, és ezáltal az egész térséget húzza följebb. Azt láthatjuk, hogy a felzárkózási folyamatok úgy zajlanak Magyarországon, miközben országos szinten Magyarország elég jó ütemben zárkózik fel az Európai Unió átlagához. Ugye megelőztük már Görögországot, utolértük Portugáliát. Hogyha ezt térségi szinten nézzük, akkor azt láthatjuk, hogy ott van Budapest, ami szárnyal. Budapest a 2004-es 129%-ról már a 156%-ra növelte az előnyét az Európai Unió átlagával szemben, és ott vannak mondjuk az alföldi területek, ahol 44%-ról csak 49%-ra tudott fölmenni ugyanezen 20 év alatt a regionális felzárkózás. Tehát segítenünk kell a Budapesten túli Magyarországot, úgy, hogy Budapestnek sem szabad kárt okozni, hiszen Budapest a magyar gazdaság motorja. Budapesten kétszerese a magyar GDP, az átlagos magyar GDP, mint Budapesten kívüli Magyarországon, és ugyanakkor oldani kell azt a Budapest központúságot is, ami azt jelenti, hogy bár Budapest a legfejlettebb, de továbbra is oda megy szinte minden. 2021-ben induló összes beruházás 41%-a, azaz majdnem fele Budapesten és Pest vármegyében indult el. Képzett munkaerő. Gyors elérhetés, igen, de kis terület. Ez rendben van, de ezek a spontán folyamatok. Ezért van egy kormány, hogy ezeket megpróbálja valahogyan akkor a más területeken helyzetbe hozni azokat a térségeket is, hogy ők is kezdjenek el felzárkózni. És tulajdonképpen ehhez látok óriási fantáziát a területfejlesztés, közigazgatás, Európai Uniós források hármasban. Abban lesz beleszólásuk, hogy mondjuk milyen vasút menjen Szegedre. Milyen úthálózat legyen, mi kösse össze Szegedet meg Békéscsabát. Az adott közösségeknek? Hát nem, most hát a fejlesztés szempontjából. Tehát értem, de hogy ők megfogalmazhatják-e, hogy mit szeretnék? Nem, hogy a minisztériumnak lesz-e beleszólása ebbe. Ja, bízunk benne, hogy lesz. Hát ugye ez mindig ágazatok közötti könyöklés, meg birkózás, de én azt látom, most a minisztertársaim pozitívan fogadják ezeket. Egy kicsit mindenki szenvedett attól, hogy miközben nagyon látványos beruházások és fejlesztések történnek Magyarországon, de ezek pontszerűek maradtak. Tehát most mindenkiben azt látom, hogy megvan az igyekezet, hogy próbáljunk egész térségeket felzárkóztatni. Ki fog nemet mondani, ha mondjuk egy polgármester lombkorona sétányt vagy vízköpőt akar a falu központjában, mert az öccsének nagyon jó műköves vállalkozása van? Ezek napi. Ezek napi, igen, de van 30 000 EU-s projekt, és abban van 3 ilyen. De nagyon igaza van. De hát ezek az ez az, amit előre nem biztos, hogy ki lehet szúrni, mert hogyha ökológiai, nem tudom én, park létrehozása a pályázati kiírás, akkor abban lehet lombkorona sétánnyal pályázni. És van egy csomó jó lombkorona sétány az országban. Megvalósul 25 jó lombkorona sétány, és egy, aminek nincsen lombkoronája, akkor nyilván arról ír mindenki, és arról beszél mindenki, de ezt az utólagos ellenőrzést tudja csak szerintem már kiszűrni. Személyi állománya milyen lesz az új minisztériumának? Visszahozza a 10 és 14 között bevált gárdát? Hát, már máshol vannak, igen. Én nagyon büszke vagyok azokra az államtitkárokra, akikkel akkor dolgoztam, hiszen kiválóan teljesítenek mind a mai napig, hogy más nem mondjak, Rétvári Bence, ugye a belügyminisztérium miniszterhelyettese többek között. Alapvetően nem változtatok, tehát a mostani, akik velem dolgoznak, államtitkárok, az Latorcai Csaba, aki a miniszterhelyettesem, és Mayer Gábor a területfejlesztésért, Ágostázi Szabolcs pedig az Európai Uniós forrásokért felelős államtitkár lesz, és a két új terület vezetője is megmarad, tehát György István, aki eddig is a kormányhivatalokért felelt államtitkárként a jövőben is, illetve Dukai Miklós, aki pedig a belügyminisztériumban az önkormányzatokért felelt, ő is marad. Új munkaszervezet, új hivatal tartozik az új minisztériumhoz? Igen, tehát igen, lesz egy közigazgatási és területfejlesztési minisztérium. Nemzeti Fejlesztési Központ
Igen. Ez is lesz? Lesz. A Nemzeti Fejlesztési Központ azon irányító hatóságoknak lesz a jövőbeli közös intézményi kerete, amelyek alapvetően eddig is a különböző operatív programokkal foglalkoztak. GINOP, IH, TOP, IH és a többi. Ezek a nevek esetleg a pályázattal foglalkozók számára ismerős lehet. Ezek lesznek most a jövőben Nemzeti Fejlesztési Központ néven egy intézményi keretben. Ugye adódik a párhuzama egykor volt Nemzeti Fejlesztési Ügynökséggel. A státusza más ennek most, államtitkári vezetés alatt lesz, és ilyen értelemben kötődik a jövőben is a minisztériumhoz, de egy meglehetősen széleskörű önállósággal fog rendelkezni, éppen azért, hogy az Európai Uniós forrásokkal kapcsolatos minden autonóm eljárások garantálva és biztosítva legyenek. A víziókat hol fogják megcsinálni? Magyarország az Európai Unió tagja, egy rakás fejlesztési terv van ma is, és ezeket folyamatosan frissítik az Európai Unió asztalán. Az ön minisztériuma elő fog állni újakkal? Igen. Vagy ez, igen? Igen. Nekünk most is dolgozunk fejlesztési terveken, és természetesen minden minisztérium dolgozik a maga részéről ágazati fejlesztési terveken. Lázár miniszter úr dolgozik a vasút reformján, a közúti hosszú távú programokon, és ezeket folyamatosan egyeztetjük, hiszen ezek mind olyanok, ahogyan ön is mondta, ami alapvetően befolyásolhatja egy térség esélyeit. Az infrastruktúrális ellátottság, a képzési ellátottság, ezek nagy mértékben támogató, vagy éppen hátráltató tényezők lehetnek egy térség felzárkóztatásában. A vasúttal foglalkozó minisztérium működését könnyű megítélni, ha megnézzük, hogy a vasút hogy működik. Egy területfejlesztési minisztérium teljesítménymutatója az mi lehet? Az adott régiók felzárkózási ütemel lehet ilyen. Hozzáteszem, hogy a területfejlesztés azért hosszú távfutás. Tehát itt az első évek nem biztos, hogy rögtön termőre fordulnak, hiszen eleinte még magát a környezetet kell, akár jogszabályi környezetet, akár intézményi környezetet kell megváltoztatni. Tehát most egy Dél-Dunántúlnál én nem tudom azt ígérni, hogy 2025-ben ott már teljel mézzel folyó Kánaán lesz, de ha most jól végezzük a munkánkat, akkor 2030-2035-re Dél-Dunántúl vagy a Délalföld is már egy felzárkózó térséget mutat. Ha most megnézik a hallgatók a jövedelmi térképeit az országnak, akkor most látszik, hogy az elmúlt 10-13 év döntéseinek köszönhetően az a jóléti sáv, nevezzük így, ha Magyarország esetében mondhatunk ilyet, ami Soprontól Budapestig terjedt, és mondjuk a déli széle, a Balaton volt ennek a sávnak, az most már határozottan a gazdaságpolitikai és iparpolitikai döntéseknek köszönhetően kelet felé húzódik Eger, Miskolc, illetve Debrecen irányába, és a déli irányban és a Duna mentén Kecskemét és Paksnak köszönhetően húzódik le a horvát határ mellé. De ez egy 13 éves döntéssorozatnak az eredménye, ami most már halványan, de kezd kirajzolódni, azaz terjed, a jólét területi terjedése most már valamennyire látható. Ha mi most nagyon határozott lépéseket teszünk, akkor újabb 10 év múlva látható már, hogy hogyan terjed területileg tovább a jólét. Tehát egy vállalkozó, hogyha meglátja a területfejlesztési minisztérium vízióit, akkor abból ki tudja nézni, hogy hol érdemes befektetni, mert mire neki arra lesz pénze, akkor addigra ott lesz valami, ahova érdemes oda menni. Sőt, kifejezetten ebből a célból a kamarákkal is egyeztetünk, a vármegyei kamarákkal, mert az is a célunk, hogy a vállalkozók lássanak fantáziát a mi terveinkbe, és akarjanak ők is befektetni, mert ez is csak gyorsítja a termőre fordulását ezeknek a gondolatoknak. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Navracsics Tibor területfejlesztési miniszter volt az Aréna vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést automatikusan megkapják, nem kell majd keresni. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.